Isten igéjét a Máté evangéliuma 26. részének 36-tól 46-ig terjedő verseiből olvasom, amit ülve hallgassunk meg figyelemmel. A Máté evangéliuma 26. részének 36. és következő verseiben így szól Isten igéje. Akkor elment velük Jézus egy helyre, amelyet Gecsemánénak hívtak, és így szólt tanítványaihoz. Üljetek le itt, amíg elmegyek, és amott imádkozom. Maga mellé vette Pétert és Zebedeus két fiát, azután szomorkodni és gyötörődni kezdett. Akkor így szólt hozzájuk. Szomorú az én lelkem, mint halálig. Maradjatok itt, és viasszatok velem. Egy kissé tovább ment, arcra borult, és így imádkozott. Atyám, ha lehetséges, távozzék el tőlem ez a pohár. Mindazáltal ne úgy legyen, ahogyan én akarom, hanem amint te. Amikor visszament a tanítványokhoz, alva találta őket, és így szólt Péterhez. Ennyire nem tudtatok viasztani velem egy órát sem. Viasszatok és imádkozzatok, hogy kísértésbe ne essetek, a lélek ugyan kész, de a test erőtlen. Másodszor is elment, és így imádkozott. Atyám, ha nem távozhat el tőlem ez a pohár, hanem ki kell innom, legyen meg a te akaratod. Amikor visszament, ismét alva találta őket, mert elnehezült a szemük. Ott hagyta őket, újra elment, és harmadszor is imádkozott ugyanazokkal a szavakkal. Azután visszatért a tanítványokhoz, és így szólt hozzájuk, aludjatok tovább, és pihenjetek. Íme eljött az óra, és az emberfia a bűnösök kezébe adatik. Ébredjetek, menjünk, íme közel van az, aki engem elárul. Kedves testvéreim, a Jézus Krisztusról szóló sorozatban ma arra szeretném fölhívni a testvérek figyelmét, hogy mire mondott Jézus nemet. Mi volt az, amire semmiképpen nem lehetett őt rábeszélni, amit a leghatározottabban visszautasított, mik voltak azok a lehetőségek, amikkel soha semmi körülmények között nem volt hajlandó élni. Alapvetően nem ez jellemezte Jézus szolgálatát, hogy nemet mondott dolgokra. Sokkal inkább a pozitívum. Az egész élete tanítása egyetlen nagy pozitívum volt. Amikor Máté evangélista mindjárt az evangélium elején összefoglalja Jézusnak a munkáját, akkor ezt írja, bejárta azokat a városokat, tanítva, hirdetvén az Isten országának evangéliumát, és gyógyítva a nép között minden betegséget és minden erőtlenséget. Tanított, evangélizált és gyógyított. Csupa pozitív dolog. És az ő személyes életét illetően is alapvetően igent mondott az Atya akaratára. Egy alkalommal kifejezetten így fogalmazza meg, igen, Atyám, olvassuk a Máté 11-ben. Ugyanakkor, és éppen ezért, mindig újra nemet mondott mindenre, ami őt az Isten akaratának való engedelmességtől el akarta téríteni. Azért szükséges nekünk arról beszélni, hogy mire mondott Jézus nemet, mert sok ember két véglet között hányódik. Vagy mindenre nemet mond, mint a kisgyerekek az első dackorszakukban szokták, vagy udvarias felnőttként mindenre igent mond, sokszor színlelt igent, a látszat békesség kedvéje. Az élet keresztjént az jellemzi, hogy vannak dolgok, amikre átgondolt, megalapozott, felelős igent mond, és vannak, amikre nemet. És tudja, hogy mire, miért mond.
igent és nemet. Az élet keresztjén az nem dobzse hívő. Talán még emlékszünk történelmi tanulmányainkból, hogy 1490-ben Mátyás halála után a magyar urak kerestek egy gyenge embert, akit aztán sokféle kikötéssel, megkötéssel, feltétellel királlyá tettek, és Jagelló Ulászló ezek után kénytelen volt az uraknak mindenre bólogatni. És állandóan azt mondogatta, hogy dobzse, dobzse, jól van, jól van. Jézus nem ezt mondogatta, és nem erre ad nekünk példát. Ugyanakkor megtanít arra is, hogy legyenek határozott nemjeink. Erre megint sokan nem gondolnak. Beszélgettünk egy kedves jegyespárral az esküvő előtt, megbeszéltük a fogazalom szövegét is, egyebek közt azt, hogy mit ért a Biblia hűségen, mit jelent ez, hogy holtomig, holtáig hűségesen kitartok mellette. És a beszélgetés közben egy ilyen mondatot találtam mondani, hogy mert ugye, amikor erre a kedves kislánya igent mondott, akkor a világ összes többi nőjére nemet mondott. Fölpattant a fiatalember, és ezt kérdezte, hogy érti ezt az atya? Elmondtam, hogy hogy értem, pontosabban az mindegy, hogy én hogy értem, a Biblia mit ért ezen. És ebből egy nagyon jó beszélgetés alakult ki, de bevallotta, hogy ez ijesztően hatott rá, hogyha egyre igent mond, ilyen minőségben, hogy az a felesége lesz, akkor az összes többire nemet mondott, ez magától értetődik. De ez nem értetődik magától sok ember számára. Jézus az ő követőit erre is meg akarja tanítani. Átgondolt, visszavonhatatlan, egyértelmű igeneket mondani, és ugyanakkor ebből egyenesen következik, hogy ami ettől eltéríteni az embert, arra meg ugyanilyen átgondolt, egyértelmű, visszavonhatatlan nemet mondani. És ez megkönnyíti az ember döntéseit a hétköznapokban, amikor egymás után sorjáznak a döntéshelyzetek. Elevenítsünk föl néhány jelenetet Jézus életéből az evangéliumok alapján, és aztán az utolsónál időzzünk egy kicsit szent áhítattal, mivel most a megterített úrasztalához is készülünk sokan. Mindjárt nyilvános szolgálata elején megjelent az ördög, és fölhívta Jézus figyelmét arra, hogy neki van hatalma, hogy a követ kenyérré változtassa. Használja a hatalmát, segítsen magán, hiszen éhes, a bőjt után van, egyék, van hatalma rá. Aztán utána a népszerűségére épített, és azt mondta, hogy ha látványosan leugrana a templom magas párkányáról, az angyalok úgyis megőrzik őt a balesettől, de milyen népszerű lenne ezáltal az emberek előtt. Ezek után pedig mindent fölkínált Jézusnak, hogy imádja őt. És feltűnő, hogy Jézus nem tárgyal az ördöggel. Nem vitatkozik, nem oktatja ki, nem utasítja rendre, nem tesz föl neki újabb kérdéseket, egyetlen, pontosan idézett bibliai igével visszautasítja az ajánlatait, és utána megy tovább az atyának való engedelmeskedés útján. De minden válasza, minden jót akaró, segíteni vágyó ördögi ajánlata, egyáltalán mindenre, ami az ördögtől jön, határozott nem. Amikor az 5000 embert jól tartotta Jézus, utána királlyá akarják őt tenni. Ilyen király kell mindenkinek, aki munka nélkül is ad kenyeret. Jézus természetesen nem engedi meg ezt. Nagyon summásan és kicsit talányosan azt olvassuk, hogy átment közöttük, és fölment egyedül a hegyre. Ott ő mindig imádkozott. Jézust nem kell királlyá tenni, mert ő az. Csak hogy ő egyenlőre nem azért jött, hogy uralkodjék, nem azért jött az embernek fia, hogy neki szolgáljanak, hanem hogy ő szolgáljon,
és adja az ő életét váltságul sokakért. És ettől eltéríteni akkor sem hagyja magát, ha az egész népe összefog ellene. Erre ő újra és újra nemet mondott. Egy alkalommal úton voltak, és egy samáriai faluban esteledett rájuk. A falu lakói azonban nem adtak szállást nekik, mert Jeruzsálembe igyekeztek, és ez ellen nekik vallási alapon voltak kifogásaik. A tanítványok ezt úgy akarják beállítani, mint Jézus elleni személyes sértést, és ezért tüzet akarnak kérni büntetésül a falu lakóira. Jézus azonban határozott nemet mond nekik, és ezt olvassuk a Lukács evangéliumában. Jézus ezt mondta, nem tudjátok, milyen lélek van bennetek, mert az emberfia nem azért jött, hogy elveszítse az emberek lelkét, hanem hogy megtartsa azt. Azok, akiket Jézus meggyógyított, szerettek volna vele maradni. És ő többször azt mondta nekik, hogy nem, hanem menjetek haza, és mondjátok el otthon, mit cselekedett veletek az Isten. Ugyanilyen kedves, de határozott nemet mondott Péternek, aki a megdicsőülés hegyén be akart rendezkedni, külön kis lakosztályt építeni mindenkinek, aki éppen ott volt, és Jézus szóra sem méltatja ezt az ostoba javaslatot, hanem példájával hozza tudtukra azt, hogy lent várja őt és őket több segítségre szoruló ember, s várják a tehetetlenkedő tanítványok, az ünnepi pillanatok után, amiket átéltek a hegyen, a hitükben megerősödve, le kell menni újra a völgybe szolgálni. Egy alkalommal Jakab és János édesanyja protekciót kért Jézustól. Azt kérte, hogy az ő dicsőségében az ő két fia Jézus közvetlen közelében mellette helyezkedhessék el. És Jézus erre is nemet mondott. Egyrészt azért, mert megmondja ennek az asszonynak, nem tudod, hogy mit kérsz. Fogalmat sincs, hogy milyen szenvedéseken keresztül vezet az az út, amelyik abba a dicsőségbe érkezik meg. Csak a dicsőségben akarnak osztozni velem a te fiaid, a szenvedésben, amire nem is gondolnak, abban nem. Egyébként pedig rejtett hatalmi igény húzódik meg emögött, a látszólag ártatlan kérés mögött. De, és ez a leghangsúlyosabb Jézus szavaiban, ő tisztában volt azzal, hogy ki mire illetékes, és kinek mi a hatásköre. És ezt olvassuk a Bibliában. Az én jobb és bal kezem felől való ülést nem az én dolgom megadni. És ami nem az ő dolga volt, azt ő nem csinálta. Akkor sem, ha egy aranyos édesanyja fiai iránti megható szeretetből kéri, ő mindig a küldőjére, az atyára nézett. Mit bízott rá az atya? Ezt nem. Akkor nem csinálja. Akkor sem, ha az önmagában talán nem lenne helytelen. Egy alkalommal két testvér szólította meg Jézust, és azt kérték tőle, hogy tegyen igazságot köztük, és ossza meg köztük a vagyon. És ő nekik is nemmel válaszolt. Mester, mondd meg az én testvéremnek, hogy ossza meg velem az örökséget. Jézus ezt mondta, ki tett engem köztetek bíróvá vagy osztóvá? Meglássátok, hogy eltávoztassátok a telhetetlenséget, mert nem a vagyonnal való bővölködésben van az ember élete. Megint az atyára néz, hogy kivé tette őt az atya. Nem tette őt bíróvá és osztóvá. Akkor nem kezd bíráskodni és osztani. Ráadásul leleplezi azt az anyagias lelkületet is, ami a kérés mögött húzódik meg, és ezt követően mondja el a bolond gazdagról szóló példázatot.
A legkeményebb támadások azonban Jézust a kereszt halálát megelőző óákban élték. Az ördög még egy ösztüzet zúdított rá, még egyszer megpróbálta meghiúsítani Isten szabadító tervét, hogy Jézus haláláért mi Isten kegyelméből bocsánatot, üdvösséget és életet kapjunk. És Jézus minden ezzel kapcsolatos kísértésre újra és újra nemet mondott. Különösen három ilyen nem szólal meg a kereszt halála előtti órákban. Először is nemet mondott a saját félelmére. Nekünk fogalmunk sincs arról, testvérek, milyen szenvedést jelenthetett Jézusnak az egész emberiség bűnei miatti ítéletet magára vállalni. Ezek olyan aranymondássá vált szép mondatok, idézzük az Ézsaiás 53-ból, az evangéliumokból, sőt, ilyen istentelen mondatokat is szoktam hallani, hogy az Úr Jézus se szenvedett annyit, mint amennyi szenvedésben nekem részem van, a teljes tudatlanság van e mögött. Sejtelmünk sincs arról, milyen ítélettel sújtotta az igaz Isten az ő egyszülött fiát, aki a mi helyünkre állt, és elszenvedte a mi ítéletünket. És olvassuk az evangéliumokban, hogy amikor közvetlen közel került Jézus ennek a vállalásához, ő maga is visszariadt ettől. És kér ima segítséget. Kéri a tanítványokat, a három legbizalmasabbat, hogyha a többiek a jó vacsora után elalszanak is, ők virasszanak vele, és segítsenek imádkozni. Ők is elalszanak. Egyedül marad Jézus, teljesen egyedül, ezzel a teherrel a vállán. De egyedül is imádkozik. És hogy hangzott az első imádsága? Atyám, ha lehetséges, múljék el tőlem ez a pohár, hogy ne kelljen kiinnom. Vessző, mindazáltal ne úgy legyen, ahogy én akarom, hanem amint te. Az imádság mindig őszinte, Jézusé is természetesen. És ezzel a kéréssel kezdi, hogy ha lehetséges, múljék el, mert rá gondolni is borzasztó. De abban a pillanatban elhangzik egy határozott nem a saját akaratára. Mindazáltal ne úgy legyen, ahogy én akarom. És elhangzik újra egy határozott igen az Atya akaratára, hanem úgy, ahogy te. Aztán másodszor is imádkozik, de akkor már másként kezdődik az imádság. Nem tudom, föltűnt-e. Atyám, ha nem lehetséges, hogy elmúljék ez a pohár, legyen meg a te akaratod. És azt olvassuk, hogy harmadszor is imádkozott ugyanazokkal a szavakkal. Miért mondta el még egyszer ugyanazt? Vagy harmadszor is ugyanazt? Mert egészen bizonyos akart lenni ő is abban, hogy mire mondott nemet, és mire mond újra és újra minden támadás és kísértés ellenére igent. Ne úgy legyen, ahogy én akarom, úgy legyen minden, ahogy te akarod. Aki ismeri azt, hogy mit jelent az ima harc, aki tusakodott már Isten előtt, az ő akaratának a fölismeréséért, és azért, hogy kész legyen örömmel cselekedni azt, az egy kicsit beleérezhet Jézusnak ebbe a lelkületébe. De ebben a nagyon éles helyzetben, amikor még egyszer ki kellett mondani valamire az igent és valamire a nemet, ő hűséges maradt, és ugyanarra mondott igent, amire addig, és ismét háromszor nemet mondott a saját akaratára, a saját félelmére, a saját visszariadására. Ugyanezen az estén, vagy másnap Péter vissza akarja tartani Jézust a kínhaláltól, és egy szál karddal elkezdi őt védeni
azzal a csapattal szemben, amelyet kivezényeltek Jézus letartóztatására. És akkor mit mond Jézus Péternek? Itt is elhangzik egy nem. Azt mondja, hogy nem. Tedd el azt a kardot, mert vajon mit gondolsz? Nem kérhetném az én atyámat, hogy adjon ide mellém többet 12 sereg angyalnál? De hogyan teljesednének be az írások, hogy ennek így kell lennie? Itt a légió szó szerepel, egy légióban 6000 katona volt. 12 légió, az 72000. És azt mondja Jézus, hogy még ennél is több angyal áll készenlétben, hogy megjelenjen, és rendelkezésemre állnak. Egyetlen szavába kerülne a megváltónak, hogy angyalok serege érkezik az ő szabadítására. De ő nemet mond erre a lehetőségre, és újra igent mond arra, hogy minden úgy teljesedjék, ahogyan megvan írva, mert rajtunk csak így lehet segíteni. Már a kereszten van, amikor gúnyolják őt ott, a nép vezetői is, meg a járókelők, mindenki, aki látja. Ha Izrael királya, szálljon le most a keresztről, és majd hiszünk neki. Bízott az Istenben, mentse meg most őt, ha akarja, hiszen azt mondta, Isten fia vagyok. Hát nem ez volt a cél, hogy higgyenek benne? Íme azt mondják, ha leszáll a keresztről, hisznek benne. Le tudott volna szállni Jézus? Egészen bizonyos. De ő erre nemet mond. Ő tudja, hogy kisugalja ezt a mondatot azoknak, akik kimondják. És ők az út elején is, út közben is, itt az út végén is, újra és újra nemet mond mindenre, ami az ördögtől származik. Még ha ilyen vallásos mezbe van csomagolva, hogy akkor majd hiszünk neked, akkor is. Mert ő engedelmes volt halálig, mégpedig a kereszt halálig. Mert ő igent mondott az Isten akaratára, és ezért újra és újra nemet mondott mindenre, ami az Isten akaratának való engedelmességtől el akarta téríteni. Mert ő igent mondott mirejánk, és ezért mindenre kész volt. Mert ő az Isten báránya, aki magára vette a világ bűnét. Mert vérontás nélkül nincsen bűnbocsánat. Mert egyedül ő volt képes arra, hogy egyetlen áldozatával örökre tökéletesekké tegye a megszentelteket. Mert ez az engedelmesség és ez az akarat által szenteltettünk meg egyszer és mindenkorra a Jézus Krisztus testének megáldozása által. Zsidókhoz írt levél 10. rész, 10. vers, könyv nélkül megtanulandó, és a szívünkbe vésendő. Ezért volt ő mind halálig engedelmes, és ezért vállalta a kereszthalált. Amikor szolgálata elején Názáretben meg akarták ölni, akkor arra nemet mondott, mert annak még nem volt ott az ideje. Elment közülük és eltűnt. Most azonban önként megy a keresztre. Miattunk, helyettünk és érettünk. Mert Jézus Krisztus igent mondott ránk, és ezért nemet mondott mindenre, ami ebben megakadályozta volna. Erre adott példát nekünk, bárcsak mi is így tudnánk egyértelmű és visszavonhatatlan igent mondani neki, és utána ő segít majd győzelemre, hogy nemet mondjunk mindarra, ami tőle eltávolítana. Nemet mondjunk mindenre, ami az ördögtől jön, mert ma is jön onnan sok minden, minden babonaság, okkult kísérletezés tőle ered. Nemet mondjunk a magunk hiúságára, büszkeségére, kényelem szeretetére, önzésére,
hatalmi igényeire, a versengéssel való készségére, a bennünk lapuló bosszú vágya, anyagiassága, önféltése, a többiekkel szembeni közönye, hiszen ezekről hallottunk itt, ezekre mondott Jézus nemet. És mi is mondhatunk nemet, és ő elsegít minket győzelmes élete. Nem azért, mintha mi kiválóbbak lennénk az átlagnál, hanem azért, amit Pál apostol a Filippi levélben olyan szépen mond, ez a szójáték nem jön ki a magyar fordításban, amikor azt mondja, hogy nem mondom, hogy már elértem, vagy hogy tökéletes volnék, de egyet cselekszem. Ami hátam mögött van elfelejtve, ami előttem van nekidőlve, célegyenest igyekszem előre a Jézus Krisztusban megkapható jutalomra, amiért meg is ragadott engem a Krisztus. És az elején meg a végén ennek a szakasznak ugyanaz a görög szó van, nem mondom, hogy már fogom, mondja ezt Pál a győzelmi koszorút, a végén, de Krisztus már fog engem. És ez a biztosíték arra, hogy végig megyek ezen az úton, és megfogom majd a számomra elkészített győzelmi koszorút. Lehet győzelmes életet élni, de nem dobzsemóda, meg nem úgy, hogy gondolja azt valaki, hogyha igent mondok egy valamire, nemet mondok más valamire, hanem úgy, hogy megharcolja az ember, hogy kinek a szavára mondok én igent, ma is, holnap után is, mert Isten igazmondó, és ő szeret engem érdek nélkül egyedül, és éppen ezért minden másra nemet mondok, ma is, holnap is, jövőre is, ha még élek, ami engem ettől, vagyis az élő Istentől el akar szakítani. Isten adjon győzelmet nekünk ebben az életben, ebben a harcban. Imádkozzunk. Drága megváltónk, Úr Jézus Krisztus, köszönjük, hogy a kenyér és a bor egyszerű jelei is a te áldozatodra emlékeztetnek minket. Köszönjük, hogy ez az asztal is most az Úrnak halálát hirdeti. Dicsőítünk téged, mert engedelmes maradtál egészen a kereszt halálig, és a te halálod számunkra az élet, az örök élet forrásává lett. Köszönjük, hogy sok mindent tudhatunk már rólad, és sok mindent ismerhetünk a te igédből. Bátoríts minket szent lelkeddel, hogy egyre meggyőződésesebb igent tudjunk neked mondani. És tedd természetessé számunkra, hogy minden gőg és bántó él nélkül nemet mondunk mindenkinek és mindenre, aki és ami tőled akar eltávolítani bennünket. Segíts növekednünk a te megismerésedben, a veled való szövetségben, a neked való engedelmességben. Szenteld meg most a mi úrvacsorai közösségünket is, és növeljed a mi erőnket ebben a harcban, te vigyél minket segítségről segítségre, győzelemről győzelemre. Amen. Ti azért így imádkozzatok, mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Az Úr Jézus Krisztusnak kegyelme, az Istennek szeretete és a Szentlélek közössége maradjon mindannyiótokkal. Amen.